Vitatkozott egy időben a szél a nappal. Azon folyt a vita, hogy melyikük erősebb. Egyszer azután azt mondta a nap a szélnek: tegyünk próbát, amott megy egy köpenyeges ember, próbálkozunk meg rajta, melyikünk az erősebb, melyikünk veszi le válláról a köpenyeget. Hozzáfogott először a szél, megragadta az ember gallérját, tépte, cibálta előre-hátra a köpenyeget. De mentől erősebben rángatta, a szegény ember annál erősebben burkolta bele magát, és nem engedte elvetetni a köpenyeget. Mikor aztán a szél hasztalan kifárasztotta magát, akkor hozzáfogott a nap. Elkezdett mosolyogni az utasra melegen, mindig melegebben. A jámbor lassanként kiburkolta magát a köpenyegből, azután levetette egészen, később levetette a kabátját és a mellényét is. Látod, mondogatta a nap a szélnek, hogy én erősebb vagyok, mint te?